A nyúlon túl? Nem, a nyúl az. Vén hülye! Mi? Hiába iszkattál fel! Ez nem közönséges nyúl. Ennél aljasabb, gonoszabb, rossz indulatú rágcsálót még nem láttam. Seggfej! Berítjentettem, úgy féltem. Vigyázz, csak vigyázz! Ez a nyúl halált lövel ki magából akár egy mérföldnyire is. Na, menj fiam, csapd le a fejét. Már is uram, egy pillanat. Egy jó pörkölt rendel. A szakramentumát. Megint beszartam. Miért sújtanak az istenek ilyen engedetlen, rontókedvű, istenkáromló fiúval? Apám, én csak... Hallgass, a fáraó beszél! Én felépítem a birodalmat. Te viszont azzal szórakozol, hogy művemet lerombolod a földig. Ezt tanítottam neked. A homoszexuálisok és te. Mostanság előtérbe került a homoszexualitás. De honnan tudjuk, mit higgyünk? Íme egy ismertető honnan tudhatja, hogy ki a meleg? Na és melyik a kedvenc Madonna számod? A Vogue jó szám. Ha a válasz eltér az meg kicsoda a kérdéstől, akkor az illető meleg. Figyelj, Vazek, nyugodtan eltöretheted a karját. Hát már gyönyörű szép művégtagokat lehet kapni. Elegem van haza, abból mindig én vagyok a jó ember. Ó, pedig nagyon jó ember vagy, Vazek. Ezt mindenki tudja, Vazek. Én is nagyon jó ember vagyok, úgyhogy az embereim azok fognak nekem egy szobrot csináltatni a Hősök terén. Tudod, ott mindjárt az ismert katona mellett. Na, gyúrunk, Vazek. Hogyne? Hát gyúrunk, Vazek. Vörös bort ittam az este, angyalom ragyogó galambom. Most is részeg vagyok tőle, angyalom ragyogó, szeretem a bort. Malábamon alig állok, mégis szeretnek a lányok, angyalom ragyogó galambom. Lehetsz például mészáros. Képzeld, milyen érzés egész nap mészárolni. Mészárolsz mondjuk reggel 6-tól délután 4-ig, aztán hazamész és megnézed a Balázs show-t. Hogy dögölnél meg? Ne hazudozzál! Különben se vagy egy szépségkirálynő, de ha a csontos kezem alá kerülsz, hát... De miért nem próbálsz meg Zsuzsával barátnő lenni? Én barátnő ezzel a kis cseléddel! Ezzel a kis szutyokkal, aki elvette a barátomat! Ezzel! Igaz, hogy megmondtam a páromnak, hogy das ist mein Kampf. Potter! Adjál 100 rugót sürgősen! Szervusz, fiam! Ne szóljál be, adjál lét! Csak köszöntem. Jó van, ne legyél már hiperaktív, nyomjad a 100 rugót gyorsan! Mi a fenére kell neked 100 000 forint? Nekem zörögsz papírzacskó. Szerintem, fiam, te elfelejtetted, hogy én vagyok az apád. És akkor most mi van, álljak át a sötét oldalra, vagy mi? Tudod, hogy szól a harmadik törvény? Én csak a 6-at tudom. A jó gangster paráználkodik. De nem szolgálatban. A harmadik törvény, a jó gangster mindig álcázza magát. Mindig. És most csend, vagy mehettek vissza a balettbe ugrálni. Tudsz valami zenét csinálni, főnök? Ha már dumálni nem lehet. Ez a kocsi mindent tud. Nyomd meg a 4-es gombot, Billy! Igenis, főnök, egy jó rokkot. Mit csináltál, te állat? Te mondtad, megnyomtam a 4-est, én nem tudtam, most hogy... Most aztán pucolás, fiú! Úgysem akartunk még benzint venni. Ha törje a lábam surranó, vagy puskán túl nagy durranó, és nincsen nálam fődugó, és vacsányú rossz az ágyugó. Ha a molinóból nincs méreted, és felszabálták az ételed, s ha húzza a vállad mámosát, meg se legyen jó barátság vár. Tuti jó buli vár rád, csupa formás gyönyörű lány, akik kedvelik a magát. Passzolj! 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 Felülök az ágyba és kussolj! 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 Passzolj! Kussolj!
vagy Samuel James Witwicky, Archibald Witwicky leszármazottja? Hallo, guten Tag, ich bin, Ja? Ich bin. Ja, ich bin hier. Ja? Na, ich bin. Ich bin hier. Ja, Ja. ich bin. Entschuldigung, du bist Hotel Wien? Ich bin Hotel Wien, ja, Du ich bist bin Hotel hier. Wien, Ja. aber ich bin Budapest, nicht Hotel, ich bin Ich Budapest. bin Hotel, ich bin ja. nicht Budapest. Und bitteschön ist meine... Ich bin hier, Ja, ja. ich bin... Entschuldigung, du bist Hotel Wien? Ich bin Hotel Wien, ja, Du ich bist bin Hotel hier. Wien, Ja. aber ich bin Budapest, nicht Hotel, ich bin Ich Budapest. bin Hotel, ich bin ja. nicht Budapest. Und bitteschön ist meine sehr... Ich, ja? Mein Freund ist ungáris, megrugod ugrális. Hát ja. Ez nem lehet igaz. Ez képtelenség, ez nem ér. Ez nem érhetett túl, hiszen te nem vagy... Isten! Ez egy fa. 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 Fantasztikus érzés itt lenni ma este. Elbűvölő közönség. Tapsoljátok meg magatokat, és ha már ünnepeltek, köszöntsétek nagy tapsal a zenekaromat, a Szexi Csokoládét is. Szexi Csokoládé. Remekül játszanak, ugye? Régen tanultam fizikát, de az az erő, amivel neki csapódtál az aszfaltnak, halálos mértékű volt. A halál miatt aggódjanak az élők. A halottak, mint én is, csak a rohadástól és a halott gyalázástól félnek. Mondtam, hogy tetsz halott. Nem tetsz halott, halott. Meghaltam. Hol volt, hol nem volt, jött egy szamuráj. Igazi mesemondó nagy király. Nagy az, aki kicsi, az kicsi. Hiszi a piszi, aki elhiszi. Egy mágustól estem, festem a testem. Nyerő az erő, míg az én felemelő. Agyam alatt az alapizmom hadagad. Abból fakad minden baj, ha